Nem lehet tudni, a szelet kivetette. Az se a földet alá kiművelte, kiöntözte fáradt vérrel, epével, szervezte hozzá stikában a napot, mert amint csírázni támadott kedve, halmot kelesztett, agydaganatot. Annak is anyja lett valaki. Dajkálta, tömte genetikus izomépítőkkel, hogy mutatós legyen már fiatalon. Lobbiztak érte magas körökben, szökkent is múlt felett tolla és szárnya, mit megsóhoghathat majd a Majdanon. Vagy nem is vetették. Egy áldatlan reggeltán vírusként jött a fellegekkel, s eleve az lett küldetése, hogy szarvai V-jelét kőbe vésse. Viszont kezdjen veled s velem, hogy bennünk testesüljön meg a félelem. De ne azonosítsd. Neki nem lehet arca, nincs lakcíme, rendszáma, semmilyen kudarca, se biometrikus útlevele. Felleg nagy szárnyára rá van írva, övé a szélrózsa mind a négy szirma, hogy tűnne már a francba. Vég vele. Csont merev alak. Még vissza sem átkoz, de szeméből negatív nap sugároz, hogy ludbőrzős nyelvedre ráhűl a szó. Még ellennél vodkával, tompított aggyal, még nem küld SMS-t a fekete angyal, de küld. S bizony, ezúttal nincs kibúvó. Mozdul a horizont, megremegnek a dombászi tárnák, a luhanszki mennyek, rakéta jégvihar csap le az égből, bekattan az elme is elsötétül, a téren hibbantyú kukorékul, a piac sűrűjében a repesz pocsékol, s csupa vériszam, jaj a templomi ajzat, hol anyjából elmenekült a magzat. Hogy elül a por, s a füst eloszlik, a fenyőn tüdőcafat piroslik. Alatta angyalfej, szeme még nyitva, tej, tojás, rizs a járdára borítva, s az utca seprő. Nincsen már lába. Meghívták őt is a mennyei bálba, félkarja maradt csak a csatorna rácsunk. Azzal sem ölelsz már, bohó barátom. Lábjegyzet. Képzelgés csupán, hogy a tűzviharban álltam. Nem lennék én már oda való. Egy hajléktalan szellem lett tépelődő társam, bús sóhajaiból szövődik a szó. Ám elég lesz. Veszem fekete kabátom, jelentésemet palackba zárom, csak nincs szabad tenger ez árva homba, hogy sodorná, legalább Albionba.